Életem egyik, hanem a legjobb forgatási élménye volt. ...2023 tavaszán kimondtuk, hogy akkor jó, ezt megcsináljuk, ezt a filmet, és akkor már nem volt visszaút. Úgy szoktam erre hivatkozni, hogy ez egy ilyen hirtelen felindulásból elkövetett forgatás. Ez egy izgalmas kaland volt, és nagyon tisztelem azokat, akik ezt kitalálták, meg létrehozták, meg megcsinálták. Kellettek hozzá a gyerekek is, a Bálint is, a Marci is, és a stáb egészen, hogy mi tudjunk így dolgozni, hogy ezt ne egy melónak fogjuk föl, hanem egy olyan kreatív projektnek, ami mindenkinek többet jelent, mint egy film. Szerintem mindenki a maga részlegében meglátta azt a lehetőséget, hogy itt kreatívan és szabadon lehet alkotni egy jó csapattal, és szerintem ez nagyon ritka. Nagyon nagy kaland volt ez az egész, meg nagyon élveztem. Hogyha előbb kezdem a karrierem, akkor lehet, hogy színésznek megyek, vagy nem tudom. Varázslatos volt, hogy ez így létrejött, hogy én tényleg elejétől a végéig nagyon szerettem csinálni, és nagyon sok boldog pillanatot okozott. Fogjátok a lábatokat, és most mindenki ordítsa, jó? Lényegében a Balaton metód előtt óta dolgozunk, hogy a Bálintnak legyen egy első fikciós nagyjátékfilmje. Volt is először a Filmalapnál egy terve, aztán a Filmintézetnél is volt egy terve, fejlesztési pályázaton egyik sem valósulhatott meg, és így az utóbbi néhány évben már elkezdtünk arról beszélni, hogy nem baj, mindenáron valamit csináljunk. És ezért aztán nem nagyon kellett senkihez igazodni, csak a saját korlátainkhoz. A Tuldi moziba összefutottam a Bálinttal, aki mondta, hogy terveznek egy filmet, ahol jó lenne, hogyha van kedvem, jöjjek, de igazából nincs nagy munka, mert hogy ez van, hogy kiesik az ablak, és hogy ezt meg kell oldani, de a többi az egy eredeti helyszín. Mindegyik független film után megfogadom, hogy ilyet még egyszer nem, és szembe jön egy olyan csapat és egy olyan filmterv, mint a Bálintnak a Fekete Pontja, akkor sajnos gyenge vagyok, és nem tudok nemet mondani. Bálint akar valamit mondani arról, hogy milyen most élni Magyarországon, és azt gondoltam, hogy ebbe segítek neki, hogy elmondja azt, amit gondol erről. Iszonyú megható volt, hogy ennyien jelentkeztek, és ennyien részt vettek ebbe az egészbe. És ráadásul mindenki úgy van itt, hogy aktívan követi a történéseket. Tehát nem a busz oldalát támasztja és cigizik, hanem szerves része a csapatnak, mindenkire feltétlenül szükség van. Szerintem nem csak a Bálint közeli barátai, de mások is nagyon régóta várják, hogy a Bálint csináljon egy filmet. Mindig is kísérleteztem improvizatív színészvezetéssel. Ez az, ami legjobban foglalkoztatott, hogy lehet valahogy a valóságot viszont látni a filmen, és legfőképp a szereplőkön keresztül. Van ez a sétatéri kóbor macska. No. Ide édesgettétek, etettétek, itattátok, szeretgettétek. Kicsoda! Bálint nagyon tudja, hogy melyik jelenetben pontosan mit szeretne látni. Végig iszonyú higgadt hangulatot teremtett, és úgyhogy közben minden összeállt. Nem tudom, hogy milyen egy rendező, amikor egy olyan játékfilmet csinál, ami meg van írva, meg kell tanulni egy szöveget, mert itt nagyon is biztatva voltunk arra, hogy a saját szövegeinket, mondatainkat mondjuk. Ő tényleg az emberből indul ki, és nem pedig egy elképzelt karakterre akar ráerőltetni egy színész, hanem fordítva. Sokáig azt hiszem nagyon úgy volt, hogy Juci is egy fiatal tanárnő lesz, aki utána jött is segíteni nekünk a próbákra. Hát igazából azért hívta be őket, hogy meséljenek arról, hogy milyen a rendszer, hogy élik meg, milyen történeteik vannak, milyen egy tanári értekezlet. Mindenkinek a nagy kedvenc az a szülői értekezlet. Az például egy olyan pillanat volt, amire így gondolok, amikor úgy megnyomja az ember a kamerát, hogy valami ilyesmire vár az ember, hogy megnyomja oda a felvételgombot a kamerán, és akkor azt gondolod, hogy valami ilyesmit fogsz látni, amit nem lehet megismételni. Mivel gyerekek vannak főként a szereplők között, hogy ez a fajta ilyen figyelmesség, meg empátia, ez az első. Szóval, hogy nem sérülhet senki a forgatás alatt. The work with Balint was great because he's a nice person. Bálint egy nagyon jó rendező szerintem, és nagyon élvezetes volt vele dolgozni. Rengeteg poént tudott a forgatáson bevinni, ami így nagyon földobta a forgatást. Fehér gyerekhús, ez meg gyermekagy, ami darált egy gyermekagy. Tudod, amiből szoktak készíteni sztékeket. Ez itt macskanyából készült. Nokedli.
Gyerekekkel alapvetően jó forgatni bárhol a világon. A gyerekkornak az a lényege, hogy van valami, ami még nem kialakult az emberben, és az azt szerintem jót tesz egy képnek, legalábbis azoknak a képeknek, amiket én szeretek. Azt szerettük volna, hogy így tudjanak élni, meg mozogni a saját terükben úgy, ahogyan mozognának. A 16-os kamerával tulajdonképpen be tudott menni a Marci úgy közéjük, hogy egy idő után már észre se vették annyira, hogy ott ül közöttük. Nagyon nagy szerencsénk volt azzal, hogy Rév Marci haza tudott jönni Amerikából erre a filmre. Azzal, hogy ő bevállalta a filmet, automatikusan felismerült valahogy a 16-os film. Erről sokat beszélgettünk a Bálinttal, hogy amikor az ember filmnyersanyagra rögzít valamit, abban van valami egyszerű és megismételhetetlen érzés. Az, hogy látványos kép képződik egy filmnyersanyagon, az egy kicsit egy ilyen mágikus pillanat. Ezt érzi szerintem egy stáb is. Az első nap én egy kicsit úgy nem szóltam senkihez igazából, de így a Marci vidított fel. Egy színésznek az operatőrrel van a leginkább kapcsolata a forgatás alatt. Hogyha ő kíváncsi rád, vagy így érzitek egymást, akkor az oda-vissza működik. Nem először dolgoztam a Marcival sem együtt. Nagyon megtisztelő és szuper dolog az ő képeivel dolgozni. Tudod, hogy miért téged hívtalak? Remélem, hogy átnézted, mert tényleg, egyszer nem hittem a szememnek, hogy ez a te dolgozatod. Na, halljam, a virág részei. Amikor feleltetnem kellett a film, nekem többet kellett magolnom, állítom, mint a Palkónak, mert egyszer nem bírtam megjegyezni. És ez rettenetes, hogy így tanítják. Bálint nagyon szerette volna, hogyha a Sivatagi Show című filmet néznék a gyerekek a tévébe az órán. Mondtam, hogy Bálint, oké, hogy ez volt a mi gyerekkorunkban, de hát most már nem ez van. És sajnos tanárok és gyerekek megerősítették, hogy ez még mindig van. Az volt az érdekes, hogy amikor behívtuk a gyerekeket, vagy tanárokkal beszélgettünk, akkor szó szerint ugyanezeket a történeteket mesélték, és meg ennél sokkal durvábbakat. Fekete pont, ami hiába egy kortárs történet, egyszerűen a lényegi dolgok annyira nem változtak a magyar iskolarendszerben, és erre én is csak menet közben döbbentem rá. Például, hogy még mindig vannak fekete pontok. Nekem nem csak erről szól, hogy itthon mi van, hanem az, hogy tényleg mennyire fontos, hogy mi éri a gyerekeket, vagy nem is tudom, milyen tapasztalataink vannak kiskorunkban, ezek pedig emberiek és egyetemesek igazából, hogy találkozunk a szeretettel, vagy hogy mik ivódnak belénk, ez szerintem nagyon meghatározó. Ez egy film arról, hogy milyen volt, amikor hazajöttem Amerikából, és miért gondolkozom azon, hogy el kell menni megint. A gyerekekkel meg a tanítási rendszeren keresztül egy nagyobb ívű dologról beszélünk, egy közérzetről, egy közhangulatról. Ezért szerintem egy csomó olyan dolog van benne, ami humorral van kezelve sok esetben, és ilyen módon talán lehet hozzá kötődni. De hát nyilván olyan dolgok is vannak benne, ami szembesítő, vagy egy kicsit tükröt mutat. Tökre bírnám, hogyha végre beszélgetés indulna arról, hogy ami az oktatásban történik, az jó-e ebben a formájában, ahogyan történik. De hát alapvetően azért az lenne a cél, hogy magukra ismerjenek az emberek, és valamit hazavigyenek belőle.